Összesen 512 ötletet adtak be a Pécsett élő dolgozó és tanuló polgárok a Dönts Velünk program idei pályázatára. Jelenleg a szakmai előszűrés folyik, mondja a program szakmai koordinátora. Az 512 javaslat feldolgozása történik most. Szortírozzuk őket, milyen típusú javaslatok, kik küldték be, beleférnek-e egyáltalán a meghatározott minimális keretekbe. Ez a folyamat az egészen augusztus 15-ig tart, ez az úgynevezett szakmai előszűrés. Utána van egy képviselői véleményezés, amikor a képviselők az önmaguk vagy a saját maguk által elképzett fejlesztésekkel összevetik, hogy ők merre tervezték, mibe állapodtak meg a saját keretükből, milyen fejlesztéseket terveznek, ezeknek az összevetése megtörténik. Ezután az adott területen élők is megismerhetik azokat a fejlesztési javaslatokat, amiket a szomszédjaik vagy a közelükben élők szeretnének megvalósítani. Jön a részvételi tanácsülés, ami szeptember elején lesz, amikor a lakosokból verbúvált részvételi tanács, ezután is kérek mindenkit, vagy ezúton is, hogy jelentkezzen részvételi tanácstagnak. A szeptember elején lesznek, és ők a részvételi tanácstagok kiválasztják azokat a javaslatokat, amik zónánként felkerülnek a szavazólapra, és szeptember végén indul a szavazás. Ezen a felvételen egy tavalyi ötlet megvalósítása látható. Az Ágoston téri zebra okozzebrává alakítását kérték az itt élők, a gyalogosok nagyobb biztonsága érdekében. Idén is sok közlekedéssel, úthálózattal kapcsolatos elképzelés érkezett a pályázatra. Sok zöld megoldásra tettek javaslatot, mondja Salamon Péter. Sokan külföldi példából merítkeztek, Milánóban vagy Kolumbiában nagyon elterjedt a vertical garden, az úgyne, a homlokzatokra létrehozott zöld struktúrák, ami smogfogó, időjárási javítóva is, hogy a hőérzetet javító beruházásnak számít. Erről nagyon sok javaslat jött, közösségi program, közösségfejlesztésre jöttek be javaslatok, aztán események szervezésére nagyon sok. A várost 10 körzetre osztották fel, minden körzetre 10 millió forint jut, amiből a kiválasztott pályázatokat megvalósítja az önkormányzat. A pécsi civilekből álló részvételi tanács nyár végén válogatja majd ki azt a város részenként 5-5 darabot, ami felkerülhet a szavazólapokra. Ezekről újra a pécsiek dönthetnek várhatóan ősszel.